Bello, 2023. szeptember 27 van ma. Végre egy bicajtúra, összepakoltam. Aztán majd menet közben mondom, hogy hol vagyok, merre megyek. Ennyit előzetesként, ha valaki rájön, hogy hol van, akkor az ügyes gyerek. Jó ez a kis utacska. Bár másfél kilométer óta jövök, és már majdnem elütött egy tetves kamion. Annyi szemét van itt, hogy ez hihetetlen. Mint a veteményesbe szórnák a magokat. Úgy van elszórva nem is a műanyag, hanem az alumínium sörös doboz. Szégyen, undorító. Itt mögöttem elhagytam a Bakonyi harckiképző központot, és ez itt le van zárva honvédségnek. Ott van valami álláson ott fönn. Hát pedig jól néz ki. Az út még mindig jó. Megyek Nyírád felé. És már elárulom nagyjából, hogy merre vagyok. És Nyírádnál teszek egy hirtelen balost. De addig még csak történik valami. Hát, semmi extra. Jó az út, az a lényeg. Előttem, mögöttem brutális kilométerek, egyenes. Ilyenen még nem voltam. És ott a távolban feltűnt a Somló. Itt a templom, ez már Nyírád lesz. De jó. Így biciklin járva ismeri meg az ember a környéket igazából. Van ideje nézelődni. Öntő depresszó, ez is bezárt. Rengeteg be van zárva. Rengeteg ilyen kis üzlet bezárt. Tönkrement. Na nekem itt kell majd balra menni. A Spárnál. Ki is van írva, hogy Sümeg. 16 kilométernél járok, egyet ugye nem számoltam, amiben unalaztam. Hát Nyírádtól Sümegig is. Eddig nyílegyenes az út. Az objektum, amit a honvédség használ. Valószínű. Ez agártető, de nem vagyok benne biztos. És akkor ott hátul, ott látszik. Nem tudom, látszik-e, de az a Szentgyörgy-hegy lehet. Ennyit hirtelen. Marha jó ez az út, és végig jó aszfalton. És amiben ez csatlakozik, és visszafele megyek majd Tapolca fele, az is király ez az út. Tehát Sümegtől Tapolcáig. Egyszer ma autóval mentünk, és akkor megmondtam, hogy ez biciklivel is be kell járni. De ez is olyasmi. Sehol senki. Viszont a joghurtomat már kilométerek óta meg akarom enni, de nem tudom, mert se megálló, se pihenő, Nyírádon se volt semmilyen park, se pad, se sehol. Itt meg az útszélén csak nem eszem meg. Meg az előbb is megálltam, egyből elleptek a bogarak. És még elő se vettem a kaját.
Mi lesz, ha előveszem azt a sok finomságot? Sehol senki. Minden oké. Bicikli jó. Suhan. Én is jó formában vagyok, úgy érzem most. Legalábbis most jól esik ez a sík terep. Ott egy kicsit emelkedik a vége. De majd még jövök. Főleg akkor, ha már látni a várat. Na, most letértem arról a jó kis útról. Nem, mintha ez nem lenne rossz, vagy jó, de nem olyan zsírkirály, de annyiból jó, hogy még annyi forgalom sincs, mint a másikon, mert egyre több lett a dömper, és egyre veszélyesebbek. Úgyhogy lehet, hogy a sors akarta így, hogy én onnan meneküljek le arról az útról. Még nyíl egyenes, és vagy 150-200-zal repesztenek a motorok, autók néha. Egy traktor majdnem elsodort a báláival, úgyhogy inkább a nyugit választottam, de ez a nyugi, ez plusz 13 kilométerenbe kerül. Most elindultam északfele, Csabrendek felé, és itt meg a napelem park van mellettem. Ennyit tudok egyelőre mondani. Még csak 1:30 van. Hát elvileg belefér. És akkor így majd hátulról közelítem meg Sümeget. Csabrendek irányából. Most egyelőre ennyi az újdonság. Majd jövök még. Nyíres puszta. Na nézzük, hú. Ez szomorú látvány, ez a lepusztult focipálya. Istenem, mi ott vannak a padok. Mozgásodó kapu. Egy árva tehén. Na, szóval jól jártam szerintem, hogy lejöttem erre az útra, mert 4 kilométert jöttem, és egy autó nem volt. Úgyhogy csökkentettem a gázolás esélyét. Hát látnivaló sincs, de most már jó az út, itt is. Úgyhogy megyek Csabrendek felé, nem sokára ott vagyok. Megkerülöm bal oldalt itt ezt a, nem tudom én milyen hegyet. Aztán fordulok vissza Sümeg felé, majd balra. Egyedem azért érzem most így, hogy ezen az úton vagyok már. A jobb oldali kicsit érzékeny. Remélem, hogy bírja. Mert így most ezzel a kitérővel, hát így körülbelül, hát jobb esetben vagyok a felénél. Fele az ott volt kb. Ahol tanakodtam a leágazásnál, hogy mi legyen. De jó kis kellemes, nyugodt út. Ja, egy sztori. Még ott kinn a főúton. Jött szembe gyorsan egy autó, hallottam, hogy mögöttem is jön gyorsan egy autó, és pont egyszerre értünk egymás mellé. Én lehúzottam, amennyire tudtam,
de így is nagyon közel volt. Aztán beintettem a sofőrnek, aztán az meg kicsi gondolkodás után, nem azonnal, egy 200-300 méter múlva lassított és megállt. Hát nagyon gondoltam, jó van akkor. Akkor lesz, ami lesz. De nem nyílt az ajtó, én nem álltam meg. Ő meg gondolta, hát ez se áll meg, akkor már nem nagy legénykedek. Aztán elindult tovább, aztán elhúzott. Nem tudom mit akart, lehet, hogy megfélemlíteni, hogy akkor majd én is megállok. De nem álltam meg, úgyhogy fölvettem volna a kesztyűt. A rohadékkal szemben még neki állt volna följebb valószínű. Na, befordultam a nap irányába, és itt vagyok. Itt vagyok Csabrendeken. Megyek is gyorsan. Az előbb jön a mentő villogva, megáll, merre van az orvosi rendelő? Hát nem mondtam, hogy nem vagyok idevalósi, de pont ott jöttem emellett, úgyhogy mondtam, itt van 10 méterre visszább. Hehe. Centrum felé megyek a városba, ugye a délutáni nap az alulról süsse meg a várat, de jól néz ki. Itt egy körforgó, nagyon jól néz ki, átszakítunk rajta, hogy így né. Ott a vár. Na, megálltam egy felvétel, nincs benne semmi. Vannak azért. Bye bye. Sümeg. Ott még a vár. Ez meg már vége a városnak. Megyek Tapolca felé. Ez az az elágazás, ahol kiértem volna 1 órával ezelőtt kb. De inkább Sümeget választottam. Irány Tapolca. Itt vagyok a Sümeg-Tapolcai úton egy ilyen kis erdei pihenőben. Muszáj volt, mert eddig semmilyen megálló nem volt. Muszáj az energia, mert még van egy 10 valamennyi biztos. Az emelkedő, ahol leesett a lánc. Itt. Ez az az út, amit mondtam. Nagyon jó. Na, kérem szépen, kiértem igazából az erdőből, és akkor ez a látvány van. Itt balra, ott a haláp, oda kéne jutnom. Ott az a csúcsos. Ott. Annak a tövébe vagyok. És akkor itt vannak szépen a tanúhegyek. Hol van ez? Ott a Szentgyörgy-hegy. Ott van a Hegyestű. Az előbb láttam. Ott a Badacsony hátul, itt elől a Gulács. És akkor ott látszik a Balcsi. Ott nagyon halványan.
vékony csíkba, itt meg a Keszthelyi hegység. Ja, na, megmutatom még a Szigligeti várat. Ott van a fától jobbra a hegyen. Ott van. Szómiszó kipurcantam. Többet vállaltam, mint akartam, hát ez van, de legyen a kilátás innen alábbról. Nagyon jó, majd fönt csinálok ennyit. És mekkora már, hogy itt a hegy tetején van ivóvíz ingyiből. Jó kis parkosított rész, padokkal. Nem fáradtam el eléggé. Nekem még ide is föl kell mennem. 5 óra van. Úgy értem ide, ahogy terveztem. Most megnézem a leendő táborhelyet. Ez van még itt a végére. Jó kis csemege. Durva. Nem csalok. Ez ilyen meredek. Minimum 45 fok. És nem csak ennyi, hanem itt elkanyarodik. Nem tudom, hogy jövök le. A térdem az tropa, arra még folytatódik. Bár már nem ilyen meredek. Megmutatom lefelé, milyen meredek volt. Yeah. Izgalmas lesz. Ezt a platót nézzétek. Jó kis hely. És akkor pont a nappal szemben meg a csúcs. De megnézzük, hogy innen milyen a kilátás. Hát sok minden van azóta, mióta voltunk. Vannak lenni ilyen építmények, ami fogalmam sincs, hogy mire valók. Van a másik felén is. Ott is van pad, túloldalán is van pad. Elég jól megcsinálták. Ja. Innen inkább a kelő nap. A szép, majd lehet, hogy reggel följövök. Az, hogy én ide még egyszer följöjjek, és csomagokkal, az szinte kizárt. Örülök, ha le tudok menni. Most annyira tropa a jobb térdem, külső része. Ott mennyi szárvas márha látszik. Ilyen
jónak tűnik. Halványan fúj a szél, pont annyira, hogy nincs meleg. Eszméletlen ott van hegyesd. A vár az már annyira tropa, hogy szinte szerintem nem is látszik vele semmi. Na. De viszont a izéból látszik a Csupánci várból elég jól. Nagyon jó. Itt vagyok, fölmegyek a csúcsra is. Na, utolsó méterek. És itt vagyok. Mennyi magár. Na, felszállt a lépbalon is. Ezek milyen ilyen szárnyas hangyaszerűek. Menekülnöm kell. Ez hol ott a Keszthelyi hegység, ez a hosszú egyenes, lapos tetejű. És akkor ott van a többiek. Szépen Balaton kikandikál. Kicsit homályos a kilátás, de ez van. Kamerát ellették a dőrök. És akkor ilyen. És akkor mutatom, hogy mik vannak még itt lent. Van egy ilyen. És tudom, mi van besütő. Körbe lehet ülni. Akkor van egy olyan is. Nem is kellett volna sátor. Be lehet feküdni. Ezek még csipnek is, meg akkor még arra is vannak dolgok. Mindenfele. Ott parkolok. Fú, menekülök. Ja, itt meg van egy ilyen infostálba, vagy mi hol, merre van. Jó kis hely. Jó megérdemelt pihenés. Egész nap nem ültem le. Nem volt olyan hely. Állva ettem, mint a lovak. És meg alig vártam, hogy főzhessem a levest. 6 óra van. Pontosan, az a lényeg. Időben vagyok, azt még nem tudom, hol alszok, majd kitalálom. Most itt vagyok a legtetején, autóval a legtetején. De innen is frankó a kilátás. Ott a Balcsi. Itt meg lesz a leves. A lényeg. Hú, olyan jó lett, hogy az el nem mondható. Avval a chili cseppel, ott van chili csepp, hát isteni, egy csepp egy tányérba. Mennyország. Uff. Hú, de jól esik, Istenem. De vártam már rá. Kevés löttyöm volt. Útközben se volt. A sümegen vehettem volna. Mondjuk. De inkább beosztottam, mert vettem, én csak elszámoltam magam. Nap megy le. Nagyon jó.
Nagyon gyorsan megy le a nap. Amíg megettem a zsemlét, már le is ment. De ott mi jön? Megtelik az SD kártyám, hoppáré. Törölni kéne. Na, még valamennyi világosság van, aztán utolsó felvétel mára. Szépen kigyúltak a fények, ott az a sok messzebb. Ott tapolca. Itt alul ez a közelebbiek, itt ez a hol vagyok, Zalahaláp. És akkor itt a hold is jön már. Most nem nézelődök. Gondolkodok a holnapi programon. Egy sör mellett. Ma jó ét, majd reggel. Vannak a kőszegi kilátók. Ott van Fonyódi vár, hegy. És akkor itt meg ilyen a Szigligeti strand. Nagyon szimpatikus, tetszik. El kell jönnünk. Na. Nézzük a vizet. Egy fél órája benne voltam már, az az igazság. Meg akarom örökíteni. És belemegyek még egyszer. Itt álltam, hogy 5 percig, mire megszoktam. Meg most még belemegyek, mert a gatyám az vizes, úgyhogy most könnyebb. Hát nem tudom hány fokos. Nem tudom hány fokos, de hát 20-nál nem több. Az a gyanúm. Úgyhogy nem voltam 2 percig, lemosdottam, de most is így lesz. Cuccomat békén hagyni. Nagyon jó ez a strand. Ide le kell jönnünk. Elhagytam a strandot, itt végül is a déli oldalára így néz ki a félsziget. Itt van egy csücsök, közötte egy völgy, aztán ott van egy másik bazaltsziklás
megy, és akkor így végig valami sétány. Marha jó. Ott látszik a... Nagyon jól néz ki. Visszafele. Kijöttem ide a kikötő részre, ez is nagyon hangulatos. Csönd és nyugalom. Szél is elállt. Akkor én fürödtem, akkor még kicsit fújdogált, hullámzott. De nagyon hangulatos hely. És hát arra meg ott a Badacsony, úgyhogy még azt megkerülöm szerintem, még kitalálom addig elágazóig, és akkor muszáj felvételt csinálnom arról, hogy milyen jó ez az egész. Erre jön egy autó. Itt van mellettem a Badacsony, mindjárt oda vágok. Meg ez a partmenti út. Meg ez az egész nap, ez valami fenomenális. Nincs túl meleg. Alig lenged ez a szél. Marha jó. Ezt meg kell csinálnunk jövőre a gyerekekkel is. Már tudom is a tervet. Tudom már a tervet. Paprika. Chili. De jó az a kis ház, nekem is kell egy ilyen. Ott meg egy csomó babér megy izébe a konténeres. De jó ez a hely. Úristen. Itt vagyok x éves és nem jártam még itt. Ja, nem mondtam, 2023. szeptember 28 van. Nem mondtam a fürdés napját. Most bepótoltam. Itt a szépséges Badacsony. Most néztem a hajójegy ide, 1800 forint felnőtteknek. 30 perc, meg egy biciklit, ha még viszel magaddal, az már ez még egy 1000-es, tehát 2008 visznek át biciklivel. Valamennyi ide kameráznom kell. Itt egy hatalmas babér megy. Nem tudom melyik, de van vagy 4 méter magas. Na, és vadregényes dolog, mert kb. 500 méterrel a 71-es előtt zárták le az utat, amit mondtam. Útépítés. Most eljöttem erre, de ezt is fölgyalulták, ezt a másik utat. Itt is le van zárva, hát valahogy ki kell jutnom. Ha vissza nem megyek a faluba. Úgyhogy már csak 500 méter kellett, de pont azt kellett nekik fölbontani. Fullra, teljesen le van zárva. De itt jobbra is meg egyenesen, már hallom az autókat, úgyhogy kimegyünk. Kimegyünk jobbra vagy balra. Hát itt. Itt kerülöm a hegyet. Szépen ide ki van írva, Római úton. A bicikli ott szépen. Falunéző, zsír. Ez is kell, de jó. Vég a bal oldalamon lesz, úgyhogy megkerülöm. Úgy döntöttem. Mégiscsak szebb ez, mintha levágtam volna. A másik út az egyből nyíl egyenesen Tapolca felé ment volna, észak fele. Ez meg pont most dél-kelet. Nem hallok meg, mert 10 méterenként megállhatnék, olyan jó. Tudom látni ezt a templomot, de túloldalon meg ott a Balcsi. Bele se fér a képbe ez a borászat.
Ott egy kis kápolna. Ott egy másik. Ez hol van? Ott, hát eszméletlen. Ott valami villa. Ott. Eszméletlen ez a Badacsony is. És traktor a szőlő tetején. Itt vannak a szép pampafüvek. Ja. Gyönyörű. Na, itt most már a balomon van a Badacsony. Megyek valami bicikliúton Rapolca felé. 11 kilométer még. Kíváncsi leszek erre, és milyen itt meg mellettem a Gulács. Haha. Túloldalán is elment volna az út Kisapáti felé. De ezt választottam. Olyan úton hozott az út, de a GPS, hogy el se hiszed. Még én sem, még a kamerát sem tudtam elővenni Kínomba. Olyan rossz bazalt köves út volt. Aztán kijöttem egy ilyenre. Hát, végül is nem rossz. Mögöttem a Badacsony, hátulról így néz ki, Frant se tudta. De ilyen. Meg a Szentgyörgyhegy, itt meg a Gulács, és akkor a kettő között ott már látszik Rapolca. Hát ez érdekes, mindjárt kiérek az útra. Miért erre hozott? Ez egyszer csak megszűnt a bicikliút, marha jó. Pedig megint nem erre akartam. Most viszont hallgattam a jelölésre, és befürödtem vele. Erről ennyit. Hát nem tudom mennyi van még az aksiba vagy az SD kártyán, de lehet, hogy ez az utolsó, oké? Csá, jó volt. Majd még jövünk. Műzli teszt. Már negyedik a két nap. Itt csak azért álltam meg, mert itt ránéztem a Tóti hegyre is, a Gulács mögött. Hát ebbe is belemart az ember. Meg ugye a Gulácsba is. Komolyan mondom, az összes vulkáni tanúhegybe bele rágta magát az ember, hogy a rossz se vette volna meg. Mindenhol pusztít. Kiakaszt már teljesen. Itt meg a Csobánc. Hát majd megnézzük jövőre. Családostul. De még idén jó idő lesz, még lehet, hogy idén. Na, szóval ennyit akartam mérgelődni. Na, még egy utcsó felvétel a Csobánc váráról, így szépen napsütéssel. Köcsögök. Húzzatok a francba. Na, és akkor még gyorsan ott a Haláp, hátul, a fa mögött, ott aludtam. És itt a hátam mögött a Badacsony, ott a Tóti hegy, ott meg a Gulács mögötte, meg a... Na, akkor ennyi volt, ide értem szerencsésen, még a végén lefröcsöltek egyszer. De legalább hűsített, marha jó nap volt, ez király volt, ezt meg kell ismételni. Úgyhogy szevasztok, meg mindenki csinálja meg ezt a Tapolca medence köröket.